Bontsd fel. Ó, elég kicsi, az rossz jel. Csak nyisd már ki. Kedves Tomás, felülvizsgáltuk jelentkezését a San Franciscói rendőrségre, és addig is, míg egyeztetünk jelenlegi rendőrössével, örömmel értesítjük, hogy csatlakozhat testületünk csapatához. Se jó ég! Azt a... Atyaig. Tadá! San Francisco gáz. Ó. A másik. Tadá! Gratulálsz! És sosem kételkedtél? Nem. Mua. Ezt el sem hiszem. Pedig igaz. Sikerült. Az ott mi? Kiadó lakások, az Ilón találtam. Arra gondoltam, hogy Ozival holnap oda repülhetnék, és megnézném a környéket. Olyan gyorsan történik ez az egész. Tényleg döbbenet.